Elérkezett az utolsó nap, amikor mi ma itt együtt elbúcsúzunk. Nagyon-nagyon sok szép oklevél található itt mellettem, amiket szeretettel fogok átmondani nektek. Ezek az oklevelek már több napja az asztalomon vannak, de azt gondoltam, hogy egy megfelelő ünnepélyes pillanatban velük járni. Énekeljük el közösen a himnuszt. Kedves ballagó diákok! Ez a nap, ez a pillanat más, mint az eddig megszokottak. Más, hiszen ma ünnepelni jöttünk. Kedves iskolások, tisztelt tanáraink és szülők! 8 év után eljött a nap, amikor búcsút kell mondanunk egymásnak. Nehéz dolog ez, mert ilyenkor szabály szerint arról szokás beszélni, hogy milyen vidám volt az egész. De azért izgalom is volt a feleléstől. Hogy hamar elrepült az idő. De ugyanakkor nehezen is telt. Hogy sok ismeretet sajátítottunk el. De azért puskáztunk is, ha megszorultunk. Hogy felnőttük a feladatkor. De azért belőlünk gyerekek maradtunk. Hogy szerettük egymást. Időnként konfliktusok is támadtak közöttünk. Hogy fáj most a szívünk. Mégis várakozva nézzük a jövőbe. Szóval azért nehéz dolog, mert mindez körülbelül így is van. Sőt, megmondhatjuk a felsorolást a magunk igaz veszélyével is.